Nagy ígéretek, kemény valóság. Ma három olyan ellentmondásról beszélünk, amely alapjaiban kérdőjelezi meg a közelmúlt politikai kinyilatkoztatásait. Vajon hol ér véget a kampányretorika, és hol kezdődik a valós kormányzó képesség? Tartsanak velem az elemzésben. Az interjúban elhangzottak ugyanis több ponton is éles ellentmondást mutatnak a tényekkel. Kezdjük a sajtószabadság kérdésével. A riport szerint a sajtószabadság helyreállítása lenne a cél, de van itt egy súlyos ellentmondás. A sajtószabadságot nem úgy kezdik, hogy előbb leállítják, ami nem tetszik. Első lépésként a közmédia felfüggesztését ígérni, nos, ez több, mint vitatható. Milyen jogalapon történne ez, és pontosan meddig tartana ez az állapot? Ezekre a kérdésekre nincs válasz. Ez a lépés ugyanis nem a szabadság visszaállításának, hanem egy új politikai kontroll kezdetének tűnik. Egy antidemokratikusnak látszó lépéssel akarják megvédeni a demokráciát. Ez a stratégia jogilag is ezer sebből vérzik. A szabadság nem lehet szelektív. Vagy mindenkire vonatkozik, vagy csak egy újabb hatalmi eszközről beszélünk. Térjünk át a második nagy ígéretre, az uniós pénzek azonnali hazahozatalára. Itt a vágyak és a brüsszeli realitás végleg elválnak. Az uniós pénz nem személyes ígéret, hanem feltételes folyamat. Brüsszelben továbbra is szigorú eljárások vannak érvényben. A választóknak könnyű azt sugallni, hogy én majd elintézem, de Brüsszel senkinek nem ígér biankó csekket. A pénz kérdése nem egy személyes varázstrükk. Ez egy bonyolult politikai alkú, amelyben nincsenek automatizmusok. Azt állítani, hogy a pénz holnap megérkezik, indokolatlan biztonságérzetet kelthet. A folyamat ennél rögösebb. Vajon mi történik, ha a milliárdok mégsem érkeznek meg? A felelősség hárítása akkor már késő lesz. Végül nézzük Ukrajnát és a nemzeti szuverenitást. Itt mutatkozik meg a legélesebb szakadék a szavak és a tettek között. Szóba került a 90 milliárdos hitel és a stratégiai alkú Ukrajnával. De mi ennek a valódi ára? A választók felé szuverenitásról beszélnek, közben viszont fontos stratégiai engedmények lehetősége is ott lebeg. A szuverenitás nem szlogen. Meddig lehet egyszerre keménynek mutatkozni itthon, és közben engedményeket készíteni elő külföldön? Úgy tűnik, hogy az elitellenes narratíva és a valós külpolitikai mozgás nincs összhangban. Az ígéret és a realitás külön úton jár. A nemzeti érdek nem lehet alkutárgya. A szuverenitásunk a legfőbb kincsünk, amit nem áldozhatunk fel kampánycélokra. Összegezve, a közmédia felfüggesztése, az EU-s pénzekkel való bűvészkedés és az ukrán kérdésben sugalt engedmények. Ez a három terület megmutatja, hogy a politikai ígéretek gyakran nincsenek köszönő viszonyban a kormányzás realitásaival. A kérdés nem az, mit lehet mondani a választás előtt, hanem mit lehet valóban végrehajtani utána. Ott dől el minden. A választás után derül ki, hogy az ígéretből mi volt valós terv, és mi volt csupán a kampány hevében elszórt üres szólam. Köszönöm, hogy velem tartottak ebben az elemzésben, maradjanak kritikusak és keressék a tényeket a szavak mögött. Viszontlátásra!